Ez egy nagyon egyszerű masszázsforma a gyerekeknek, ez a shiatsuból és az anmából, japán masszázstechnikákból áll. Azért nagyon jó, mert láthatóan megnyugtatja őket. Az egész masszázsprogram az tartásjavítást segít, a koncentrációt segíti, tehát hogy jobban tudjanak koncentrálni, és segíti az osztálylégkört. A masszázsprogram erről szól, hogy egymást segítik felismerni, hogy milyen állapotban vannak, és hogy jobban érezzék magukat.